Élmény a Béli templomban. Figyelem, megérkeztünk Kínába. Ha ez a nem személyi ország. Igen, mi azon? Na és az? Higgadjatok le egy kicsit. Ne csináljatok jelenetet, amíg itt vagyunk. Miért olyan cuki vagy, ha elpirul? Hagyjuk ezt. Most, hogy megérkeztünk Kínába, mégis mit kellene csinálnunk? Az arról első küzdelme 3 nap múlva kezdődik. Megismétlem, mit csináljunk 3 napig? Összevetnénk a sült halé. Gyűjtjünk információt. Mi? Gyűjtjünk információt? Még jó. Hilman és Mejmelyen kívül semmit sem tudunk az ellenfeleinkről, vagy tévedek? Én már vágom. Ragadjunk rájuk, és kivasszoljuk ki a titkaikat, igaz? Valahogy úgy. Minél jobban ismerjük az ellenfelet, annál jobbak az esélyeink, igaz? Így van, nagy okos. Tök állat, akkor nyomás, gyűjtsünk össze minél több információt. Igen! De király, baró! Kirándulok el úgy Kínába, hogy nem nézi meg a nagy falat. Na és hol vannak? Pandák! Pandák? Igen! Kilátogat el Kínába, úgyhogy meg sem kóstolja a kínait. Hol vannak a pandák? Pandák? Csak már miről beszél? Milyen parancsoló? Ha eljössz Kínába, akkor látnod kell a tiltott város. Hol vannak a pandák? Pandáskák! Hagyd már a pandákat! Ez annyira ott volt! Alaposan bezaváltunk, és láttuk, amit kell, szóval térjünk vissza a hotelba. Fogadok, hogy ott is panda hiány lesz. Mégis hova mentek? Nem a kínai kultúrával jöttünk ismerkedni, hanem az első vérét ellenfelünk a Matthew csapat képességeivel. Komolyan mondom, ti minden mutatót kiakasztotok. Na, mindenki nyafog valamiért. Azt sem tudjuk, hogy hol vannak a kínai srácok, akkor meg mit akarsz? Az idegen kultúrával való első ismerkedés is fontos dolog. Igen, jól mondod. Ezt elfogadom, de akkor is. Ez egy tényhang. Valakik egymást ütik. Mely? Szia, itt a drágaságom! Hova elillett az összitalad mi? Hogy erősködtél, hogy egyedül kiütsz minket, de most már gátiszakos mi úgy? Ha mi gyerünk, a tetőjedetig visszük, ahogy ígértük. De ha veszítettek, akkor visszaadjátok a gyerekektől kapott bélyeket, ahogy megegyeztünk. Lesz egy cukorkám, majd ha legyőzöl, mit hármunkat? Nehogy már! Gyerünk, ide a gyerekek bélyeivel szeretek. Nem felejtjük el! Ajánlani férgek! Tud a kislány. Igen, és ő csupán a Ranch Fusion csapat tartalékosa. Ebből is láthatjátok, hogy milyen jól képzett a csapatuk. Köszönjük, kisasszony! Kerüljétek az ilyen alapokat, rendben? Igen, érted? Merre? Dinga, és hoztad a barátaidat. De jó, hogy végre Kínában vagytok. Ne feledd, hogy miattatok vagyunk itt, hogy kiálljunk veletek. Most szólunk, hogy nem adjuk fel az első meccset. Ami engem illet, örülök, hogy megtaláltunk. Azt hiszik, hogy eltűntetek a radarról, melynek. Keresztetek? Miért? Hát, mert Madoka egész nap hajtolt minket, hogy gyűjtsünk infót az ellenfélről. Mi? De mégis micsoda információt? Aztán neked nagyon buta. Ó, mit csináltam? Úgy értette, hogy megnéznénk, hogyan ez a csapatotok, ha ez nem jelent problémát. Ügyes volt, Inga. Persze, ti megnézve féltek titkai csak azért, mert egy másik szépen kéri. Jöttünk csak. Kösz, Mely, nagyon klasszány vagy. Akkor menjünk is. Elviszlek az edzőhelyi órán, de lehet, hogy egyből feladjátok. Ezt meg mégis hogy értetted? Meglátjátok, amint ott leszünk.
Tommy! Mi nyugodott vagyunk, ha oda néztek, láthatjátok. Artári! Ez lenne az edzőhelyetek. Valahányszor edzeni akartok, fel kell jönnötök a hegyekbe! Hogy marad még energiátok gyakorolni ezek után? A hegymozgás is az edzés része. Gyertek, egy-kettő, haladjunk! Nem tudsz hatékonyan indítani! Sajnálom, mester! Erdúra! Mi ez a hely? Itt szoktunk gyakorolni, hogy hívják? Béli templom. Mi? Azt mondod, hogy templom? Azt mondta, és a Beilin templom már több mint 4000 éve szolgál minket. És Kína a legjobb léderei. Kína úr! Még üdvözölve, Ginga! Az ország legtehetségesebb léderei, hogy fegyezték a brit képességünket. De mindez csak a könyörtelen edzésük után. Aki bent marad, a Kína lédereinek rémje közé tartozik. Az elit Benfusion csapat minden tagja itt tanult, és adott számot arról, hogy száratlan tudás birtokában van. Ja, mindenit, ez komoly. Tehát ez az edzés módszer a Benfusion csapat sikerének a titka. Azt mondtad, hogy lehet, hogy egyből feladjuk. Azt hittem, hogy vicceltél, de nem. Nem, hát, kövessetek! Be akarnak mutatni valakinek. Kinek akarsz bemutatni? Na és itt mi történik? Ennyi kiütés, egy támadással. Ilyen gyorsan felmérte, hogy milyen vonalon fognak haladni a bélyek. Hát ezek, kik vagytok idegenek? Kit nevedel idegennek? Engedelmezem az én. Ők a japán csapat, a Gengen Galaxy tagjai személyesen. Elnézéseteket kérem. Én vagyok a kínai csapat vezetője, a csapatunk neve pedig Wenchuzong. Az enyém Dashan Weng. Te vagy a kínai fejes? Dashan Weng, mi? Isten hozott a Béli Nép templomban. Tessék, szóval nem is Chiu-nak főnök. Én ilyet sohasem állítottam. Nem, tényleg nem csak mi gondoltunk annak. Akkor hello, Wenchuzong csapat! Várj, egy pillanat, ugye megy nem a csapat tartalékosra a VB-re. Hol a negyedik? Ki tudja? Régen, de nem fontos. Most nincs itt, de nyugi, előbb-utóbb úgy is találkoztok. Lépjünk tovább. Benne tiszteletem Gingát, igaz? Igen, de tudod ki vagyok? Márhogy ne tudnám. A Battle Bladers győztese Kínában is épp olyan híres lett, mint bárhol máshol. Tényleg, ez totál jó. Ezer szám érnek Bladerek világszerte, akik megküzdenének veled. Jól vagyok. De sajnos nem tudnak megütközni velük. Azért nem, mert az első harc győztesei és a viadalom végigmenetelő csapat a Wenchuzong lesz. Mi? Mondd ki még egyszer! Láttátok, hogyan edzünk, még a lélegzetetek is biztosan elállt tőle. Egy ilyen tapasztalat után mit gondoltok, milyen esélyeitek lehetnek? Milyen esélyeink? Kiválóak! Miért lennének mások? Nem csak ti öltetek sok időt a felkészülésbe. Minden Bladernek dolgoznia kell, ha erősödni akar. Mi sem csináljuk másképpen. A fegyelmezeteknek áll az ászló. Le fogsz lepődni, ha azt hiszed, hogy csak úgy áttömjedhetnek rajta. Elismerem, lelkesek vagytok. Mit szólsz hozzá, Ginga? Velem tartasz egy edzőkör erejéig? Megmutathatod, mennyi fért a sok felkészülési idő, amiről beszéltél. Jó, benne vagyok. Neki is tettetünk. Ginga! Én is megyek. Masamune! Na, divat diktátor vagyok? Én nem dobok egyenruhát. Nézzük a kérdésre, ne beszéljünk róla. Mi van így, se mondás, se egyenruha?
erőteljes indításhoz erőteljes kar kell. A karizmainkat ezzel a gyakorlattal fejlesztjük. Aki tökéletes ura a lesúlyozott botnak, az elmondhatja, hogy igazi Blader. Ez tök jó mókának tűnik. Alig a jelenhet nekem gondot. Melyiket is választam? Csak jobban mehet, nem? A precíz kilövéshez finom egyensúlyérzék kell. Ezt úgy fejlesztjük, hogy a vízen úszó önkökről kell telibe találnotok a célt, ettől lesznek igazi Bladerek! Ezt a kis ujjunkban is csináltuk, ugye? Gyerekjáték! Igen, bravo! Valóban, külső próbálkozásra eltaláltátok a célt, ez figyelemre méltó. Ügyes voltál, Zsigga! Tényleg az! Isten találta a célt a jogába! Hogy érektől a győzelem édesítét bármilyen helyzetből tudnod kell pontosan indítani. Igazi Bladernek mondhatja magát az, aki a fabábuk ütéseit elkerülve is pontosan tud célozni. Jó, ha csak kerülgetni kell, az menni fog! Gond nélkül. Magatoknál vagytok? Semmi nézd, még tudom folytatni. Megvannak még fiúk. Mi jutott eszetekbe, hogy csak így belefogtatok ebbe? A növendékek évek óta itt edzenek. Persze, hogy sokkal jobbak nálatok. Ez igaz, övék minden előny. De akkor is túl rosszak voltunk. Igen, egyetértek. Meglepődtem. Így is felülmúltad önmagadat. Valóban méltó vagy a Battle Bladers bajnoki címére, Ginga? Tényleg? Milyen kedves tőlem. Előttem hízel egy! Nem vicc. Első próbálkozásodhoz képest bámulatosan teljesítettél, Ginga. Na, ez tök jó, mit tettek én már észre sem vett? Biztosan elfáradtál. De nem lógunk együtt még egy kicsit, Ginga? Rendben. Mit szeretnél csinálni? Megküzdeni veled. Információim szerint soron kívül jutottál ki a világbajnokságra, és ezért biztos nem bánnád, ha lehetőséget kapnál a visszadökkenésre. Alig vártam már ezt a percet. Persze, örömmel kiállok. Készülj fel, Dasán! Jól van, megegyeztünk. Külön megtiszteltetés nekem, hogy a Battle Bladers győztesével küzdhetek meg. Részemről a szerencse. Kezdődhet a meccs, Ginga. Igen, ne szövegeljünk. Én is harcolni akarok! Én a vélyen, Proxurafa! Proxurafa! Már csak edzőharcot vívunk, minden erőmmel támadok. Nagyon jól hangzik. Letégy, tőled is ugyanezt kapod. 3, 2, 1! Hasítsatok vele! Gyerünk, Pegasus! Sorok meg minél többször! Jól alakul, Ginga! Nagy nyaládaram! Ez napításán! Nem fogsz megtöbni! Tanítsd le, hogy kivetüljön a stadionból, Ginga! Felemelkedni! Mi? Robert Proxurafa! Erős kardinál! Ne felejtsd, Inga, koncentrálj! Pályán támadás, ügy ki Pegasus! Ennyire kutya! Ilyen harcodorral sohasem győződnek Pegasus! Nézd csak, a Belgium csapat az éleben is olyan kemény diszkó. Nem úgy tűnik, hogy komolyabb hasznát vették volna a kiképzésnek. De szerintetek ez ilyen egyszerű?
egyszerű. Tudod, mire gondolsz? Még magam sem tudom biztosan, de valami bűzik. Pegasus, a harc kezdete óta állandóan támadás van. Ám Dashandéje semmit sem vesztett a sebességéből. Én nem értem. Mi folyik oda lett? Arra széltem, hogy Pegasus csak az erejét becsüli a támadásokkal. Rosszulata valóban védekező típusnak látszik, de ennyi támadás még ő sem tud elszenvedni szívülés nélkül. A földőpályán elhelyezett szárnyai gumiból vannak, ezért nem tesznek benne át Pegasus támadásai. Szóval erre játszik. Így nem csoda, hogy Rosszulata nem lassul. De ami Pegasus illeti, rengeteg sebességet veszi. Pegasus! Rosszurafa! Ajaj, ez rosszul néz ki. Takadjon onnan, Ginga! Mi a probléma, Ginga? Azt hittem, ennél jóval több erő rejtőzik benne. Jól gondoltad, a harc még csak most kezdődik. Ha ez igaz, akkor ideje elkápráztatnod, és neki négy. Jó, nem kegyelmezek neked. Pegasus! Valami sávít. Miért nem használ egy spécifogást a képse? Mintha az alkalmas pillanatra várna. Gyerünk már, ne okozz csalódást nekem, Ginga! Hát persze, arra vár, hogy bevesse! Rázta! Spécifogás! Boldog csillantámadás! Igen, Thunder! Rosszulafa! Vihartöltés! Aki bele! Masamune! Mit csinálj? Körbe! Gyerünk, Frájter! Te meghibantál, Masamune! Mi van? Ne kockáztass Steve rohamot, csak én sem akartam kimaradni. De ez nem szabályos! Te nem bánod, ugye, Dashan? Ez érdekes. Szórakoztató egy társaság vagytok, és komoly várakozással tekintek a közös mérkőzésünk elé. De Dashan! Mondd, te teljesen meggágyultál! Miről beszélsz, Masamune? Majdnem megmutattad a legjobb fogásodat az ellenfélnek a verseny előtt. Mi? Gyanakodtam, hogy miért dicsérgetett téged, amikor kilógott a lólát. De te bekaptad a horgot, harcba kezdtél vele, és majdnem használtad a spéci fogásodat. Vetted már a lapot! Így valóban, Masamunénak hála, nem látták a hullócsillag támadást, és így nem is tudhatják, milyen erős. Ez igaz. Mi jöttünk ide titkokat kifürkészni. Ehelyett majdnem a miénket figyelték ki. Ez nem sokon múlt. Úgy ráálltam a harcra, hogy elfeledkeztem arról, mi történhet. Remélem tanultál az esetből. Ne a kalappal, hogy átlántál a szifán, Masamune. Nos, hát, aki a legjobb védelnek készül, annak mi fog tartani a szemét? Viszont legalább van már fogalmunk Zurafa képességeiről. Ez bély, ami elnyeli a támadásokat. Erősebb az ellenfél, akkor erősebbek vagyunk mi is, igaz? Kezdődjön már a VB! Ha eljön az idő, minden erőnket bevetjük majd ellenetek, Benjunjong! Igen!